Üdvözlök mindenkit, kedves közönségünk, én most meglehetősen izgulok, ezért megragadom a papírt és felolvasom a kis bevezető szöveget. Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit a Beszéljünk az alkoholizmusról című ingyenes online webináriumon, a Kapcsolat Online Intergroup szervezésében. Én is bemutatkozom, Beszterczei Judit vagyok, televíziós riporter, felépülő alkoholista, és a ma megszólított szakembereket személyesen is ismerem, dr. Zaher Gábor többször hajolt a kórházi ágyam fölé a Péterfi Sándor utcában, illetve dr. Nagy Zsolt addiktológiai konzultánshoz is nem egyszer futottam el másnaposan, vagy épp harmadnaposan segítséget kérve. Vissza a szöveghez. Az alkoholhasználat kérdése sokszor tabuként jelenik meg, pedig szinte mindannyiunk életét érinti, akár személyesen, akár családtagként, barátként, vagy segítő szakemberként. Mai beszélgetésünk célja, hogy közérthetően, őszintén és szakmailag megalapozottan közelítsük meg az alkoholizmus témáját, a kialakulását, a következményeit és a segítés lehetőségeit. A következő egy és egy negyed órában szó lesz arról, hogy mikor beszélünk alkohol problémáról, hogyan ismerhetők fel a figyelmeztető jelek, és hova lehet fordulni segítségért. Az előadások alatt a chatfalon van lehetőség előadóinktól kérdezni, melyeket a rendelkezésre álló idő függvényében az előadások végén válaszolnak meg az előadók. Előadó vendégeink kiváló szakemberek ezen a területen, mint már mondottam. Dr. Nagy Zsolt addiktológiai konzultáns hosszú évek óta foglalkozik azokkal, akik alkoholhasználati zavarokkal küzdenek. A közös munka során a változás első kritikus szakaszán kíséri végig a józanodni, életén változtatni kívánó alkoholbeteget. Támogatja a kezdeti lépések megtételét, a józanság eszköztárának birtokba vételét, a felépülés mint életforma kialakítását és működtetését. Továbbá itt van velünk dr. Zaher Gábor, toxikológus főorvos, honvéd és katasztrófa orvostan szakorvos, mentőorvos, címzetes egyetemi docens, akit sokan ismerhetnek közérthető, mégis határozott szakmai megszólalásáról, vagy éppen lelkes táncáról. 2018. augusztus 31-ig a Honvéd Kórház sürgősségi betegellátó centrumát vezette. Leginkább a magyarországi alkoholizmus elleni küzdelemben szerepet játszó közéleti személyiségként ismert, jelenleg a 60. Albert Schweitzer Kórház rendelőintézet sürgősségi betegellátó osztályán dolgozik. Köszönjük, hogy itt vannak velünk, és akkor kezdjük is el a beszélgetést. Ez úgy fog kinézni, hogy dr. Nagy Zsolt tart egy 15 perces expozit, majd felkérem ugyanerre dr. Zaher Gábort, utána pedig a kérdések következnek. Szóval most akkor megkérem dr. Nagy Zsolt addiktológiai konzultáns urat, hogy foglalja össze a gondolatait. Köszönöm szépen, jó estét kívánok mindenkinek. A bemutatás az már megtörtént, a addiktológiai konzultáns a szakmám, de abban a sajátos helyzetben vagyok, hogy hát egyrészt életem első körülbelül 25 évében betegként voltam jelen az ellátórendszerben, az utóbbi 25 évben pedig segítő szakmában dolgozom, és alkoholbetegeket próbálok segíteni. Alapítványi, civil szervezeteknél, egyházi szervezeteknél és magánpraxisban is dolgozom. És hát ezt a furcsa kettős tapasztalatrendszert felhasználva szeretnék néhány praktikus ismeretet átadni azoknak, akik alkoholbetegekkel találkoznak, amire hát egészségügyben dolgozóknak jó esélye van, ugye a statisztikákat nem kell különösebben ismertetni, a magyar népesség, felnőtt népesség durván 8-10%-a küzd alkohol problémákkal, és ez a szám ez jó ideje konstans, ami azt jelenti, hogy nagyon nehéz kikerülni azt, hogy alkoholbeteggel találkozzunk rendelőben vagy más kontextusban. Készítettem néhány diát erre a mai alkalomra, és most megpróbálom megosztani a képernyőt, remélem, hogy sikerül, és levetítem azt a pár diát, aminek azt a címet adtam, hogy hogyan ronthatjuk hatékonyan egy alkoholista felépülési esélyét. Tehát én azokról a zsákutcákról, tévedésekről
és melléfogásokról szeretnék most beszélni, amivel egyrészt betegként találkoztam, másrészt pedig segítőként egy részüket én is elkövettem. Teszem ezt azért, hogy tanúságos legyen mások számára, és elkerülhető mindez. Zaher doktor majd arról fog beszélni, hogy hogyan kell ezt jól csinálni. Ez egy statisztika arra nézve, amit az EU egyik kutatásában kérdeztek meg az akkori EU tagországok polgárainak egy részétől, hogy az alkoholprobléma megoldását kinek a felelősségi körébe utalják. És nagyon meglepő adatok jöttek ki. A kék az azt jelenti, hogy ezt állami feladatnak, a kék az azt jelenti, hogy az adott személy felelősségi körébe utalják, a piros meg azt, hogy állami feladatnak tekintik a megkérdezettek. Magyarország jobbról a második ezen a táblázaton, ami azt jelenti, nyilván a szám az kevésbé látszik, hogy a magyar népesség 2/3 úgy gondolja, hogy az adott személy alkoholproblémájának a megoldása az jó részt állami feladat. Na most itt kezdődnek a problémák, mert hogy az alkoholbetegség az olyan betegség, ami a beteg aktív, hatékony, hathatós és kitartó együttműködése, kooperáció nélkül gyakorlatilag nagyon szerények esélyekkel oldható meg, vagy talán mondjuk azt, hogy megoldhatatlan. Hogyan szoktuk megkerülni ezt a problémát? Hát egyrészt szoktunk csatlakozni ahhoz a tagadási rendszerhez, ami körülveszi a beteget családi szinten, munkahelyi szinten, vagy éppen akár országos szinten. Ugye egy zárójel ide kívánkozik, Magyarországnak hosszú-hosszú évtizedek óta nincs érvényes alkoholstratégiája és politikája, ami egy nagyon fájdalmas és nagyon fájó hiány, hiszen ez segíthetne abban, hogy ezt a területet mondjuk így szemléleti keretbe helyezze, forrásokat rendeljen hozzá, és beemelje a nyilvános diskurzusba. A másik olyan hiba, amit el szoktunk követni, az az, hogy fedőtünetekkel kezeljük az alkoholbetegeket, akik valóban sokszor panaszkodnak kimerültségre, stresszre, alvászavarra, depresszióra, magas vérnyomásra, stb. Ezek mind valóban kísérő jelenségei az alkoholbetegségnek, sőt, megállnak önállóan is, de a legtöbbnek általában az alkoholbetegséghez van köze. Itt kiemelném külön a depressziót. Én nagyon sok alkoholbeteggel találkozom, aki öngyógyít, tehát a enyhébb vagy súlyosabb depresszióját kisebb vagy nagyobb sikerrel, alkohollal gyógykezeli, csak egy idő után ugye az a probléma, hogy maga az alkohol válik problémává, a depresszió az megmarad, vagy éppen rosszabbodik. Ezek a fajta depressziók a felépülés során jellemzően egyébként nagyon jó eséllyel eltűnnek, vagy felszívódnak. Ezeket nevezzük problémát fenntartó beavatkozásnak. Ide tartoznak az úgynevezett félrekezelések, vagy éppen a túlgyógyszerelés, amiről majd később ejtek néhány szót. És hát nem használjuk tapasztalataim szerint azokat a gyors, egyszerű és pontos mérőeszközöket, például a Cage vagy az Audit 10 tesztet, amiknek a segítségével viszonylag gyorsan megállapítható az, hogy valakinek van-e alkohol problémája. Erre a Cage 4 kérdése már tökéletesen pontos iránymutatást ad, az Audit pedig az alkoholprobléma súlyát is 85%-os pontossággal jelzi. Ez egyszerű rendelői környezetben vagy bárhol fölvehető, és viszonylag egyszerű kiértékelni. A második hiba, amit el szoktunk követni, hogy elfogadjuk azokat a házilagos megoldási kísérleteket, amiket a beteg vagy a kliens megemlít vagy fölkínál. Itt az a gond, hogy az alkoholizmusból egyedül nagyon nehéz, szinte lehetetlen felépülni, mivel maga a betegség torzítja a beteg valóságészlelését, egyfajta realitásvesztéshez vezet, és hát a tagadás rendszere is nagyon erős. Ugye az alkoholista az egy stigmatizált státusz a mai magyar társadalomban, ezért van az, hogy szinte körömszakadtáig tagadják az alkoholisták azt, hogy problémájuk van. Azok a kísérletek, amik a családra próbálnak támaszkodni, szintén nagyon kétesélyesek, inkább azt mondanám, hogy szerény esélyeik vannak, mert nem a családi rendszer feladata az alkohol probléma megoldása, ahogy egyébként más betegségek esetében sem tud a család hatékonyan segíteni. Jóféle
támogatást tud adni, de a szakember feladata az, hogy a felépülésnek az alapjait és irányát, céljait és eszközeit biztosítsa a beteg számára. Ennek nagyon ellene tud dolgozni a család, és nagyon jól tud támogatni, de önmagában a család kevés a felépüléshez. Látszat megoldás az italfajták cserélgetése, a házi szabályok, fogadkozások, újévi fogadalmak, az ital elzárása és egyéb álmegoldások. Ezek általában időig, óráig jelentenek megoldást. Most ugye évelején vagyunk, hozzám ugye január vége fele van, most érkeznek a rendelőbe azok, akiknek bedőlt az újévi fogadalmuk, 2-3 hét kell általában ehhez, és utána talán még mélyebbre kezdenek süllyedni az alkoholbetegségbe. És itt egy nagyon lényeges, aláhúzandó megállapítást szeretnék tenni. A felépülés az nem azonos az időleges szeszmentességgel, hanem egy teljes életformaváltást igénylő hosszú folyamat, aminek során a beteg megtanulja a betegségét, felismeri a kockázati helyzeteket, a visszaesési veszélyeket, elsajátít jó pár megküzdési technikát, eszközöket, és aktívan dolgozik a saját józanodásán. Ez az ábra, amit Jelinek állított össze a múlt század 50-es éveiben, az alkoholizmus betegség úgynevezett progresszív felfogása, vagyis megmutatja azokat a stációkat, állomásokat, szakaszokat, amik általában egy alkoholbeteg leépülése során nagy valószínűséggel előfordulnak, de ugyanígy megmutatja a felépülés különböző stációit és szakaszait és jellemzőit. Arra hívnám fel a figyelmet, hogy a parabola ábra 2 görbéje azonos hosszúságú. Tehát a felépülés, ezt szokták mondani az anonim alkoholistáknál, legalább annyi időt vesz igénybe, mint amennyit itt áll. Tehát azokban a csodákban, hogy 3 hét alatt rendbe rántom az életemet, és utána minden oké, attól, hogy nem iszom, ezekben nem javaslom bízni, mert sajnos ez nem így működik. Hosszú évek kitartó józanság munkája szükséges a felépüléshez. Néhány pontos és célzott kérdés, amikre az előbb utaltam, amiket én is használok az első interjúmnál, nagyon jó képet tud alkotni arra nézve, hogy kinek milyen súlyú az alkohol problémája. Ezt a 7-8 kérdést én minden alkalommal fölteszem a beszélgetések során, az első beszélgetésben, és ezek a márkerek a teszttel kiegészítve gyakorlatilag teljes bizonyossággal azonosíthatóvá teszik az adott személy alkohol problémáját, sőt, annak a súlyát is. Egy alkoholbeteg karrierje során egyre lépi át azokat a határokat, ahogy nő a szenvedésnyomás az életébe, amikről úgy gondolta, hogy korábban soha nem fogja őket átlépni. Ezek ilyen határokra vonatkoznak ezek a kérdések. A harmadik az, hogy sokszor megpróbáljuk az edukációt megtakarítani. Tehát nem mondjuk el a betegnek, hogy az alkoholizmus az egy primér, progresszív, krónikus és halálos betegség, aminek számos lehetséges szövődménye van. Elsősorban a májat, a hasnyálmirigyet, a keringést és az emésztőrendszert veszélyezteti. A primér azt jelenti, hogy elsődleges kórkép, tehát nem valamiféle egyéb kórképnek a másodlagos következménye. A progresszív azt jelenti, hogy folyamatosan halad előre, tehát meg lehet állítani, de nem lehet visszamenni a startkockára. A krónikus azt jelenti, hogy idő kell a kialakulásához. Egy egészségesnek mondható felnőtt férfi esetében ez 12-15 év, a nőknél körülbelül ennek a fele. Ezért aztán a betegnek élete végéig aktívan foglalkoznia kell a saját betegségével, hasonlóan a cukorbetegséghez és számos más kórképhez, mozgásszervi problémákhoz és egyebekhez. És még egyszer aláhúzom, hogy aktív közreműködés, compliance, együttműködés nélkül a fellépülésnek nagyon szerények az esélyei. A fellépüléshez ugyanis úgynevezett másodfokú változásra vagy metalépésre van szükség. Nem elég az alkoholfogyasztás felfüggesztése, ez a belépő a buliba, de a teljes abszinencia az csak szárazság. Nem kevés, sokan ezért is nagyon megküzdenek, de maga a szárazság az egy örömteli, fogcsikorgatós, kínos, feszült állapot. Gyakorlatilag a beteg ugyanúgy működik, mint egy alkoholista, csak nem iszik.
és az a megélése, hogy elvettek tőle valamilyen eszközt, a legfőbb megküzdési eszközét, és ezért ilyen esetekben szinte borítékolva van a visszaesés. Ezzel szemben a józanságnak a kritériumai, amit a Betty Ford Klinika állított össze, 4 pontból állnak. Az első az a teljes szermentesség, tehát a tartózkodás minden kémiai és viselkedésbeli tudatmódosító eszköztől, ugye az utóbbit szerváltásnak nevezzük, amikor kémiai függők olyan viselkedési függőségekre figyelnek föl a felépülésük során, mint mondjuk a túlzott sportolás, a munkamánia, a vásárlás, a túlzott szexualitás, az evészavarok, a szerencsejáték, a számítógép, a mobiltelefon, stb. Szinte minden felépülő esetében többfajta és nagyon látványos szerváltás tapasztalható. Ezekre érdemes fölfigyelni, és ezeket is kordában tartani. Mondják, és ez a tapasztalat, hogy az ivás elfajulásakor, vagy súlyosabbá válásakor megszakad a személyiségfejlődés. Ennek a pótlása magyarán a felnövés, a felelősségvállalás és egy érett felnőtt személyiség kimunkálása is kritériuma a józanságnak. Nagyon fontos a kapcsolati gyógyulás. Az alkoholizmus a magánybetegsége, az elmagányosodás betegsége, ezért a megoldás általában a közösségek felé, és hát a párkapcsolatok és a család többi tagja felé való újjáépített kapcsolatokat is feltételezi. És hát végül az állampolgárság, ami azt jelenti, hogy felelős polgármódon élem az életemet, például fizetek adót, veszek bérletet, és úgy élem az életem, ahogy azt az úgynevezett normális emberek szokták élni. Egy nagyon nehéz és érzékeny téma az indokolatlan túlgyógyszerelés. Az alkoholizmusnak jelenlegi tudásunk szerint nincs gyógyszere, az Antetil és az Esperál sem az alkoholizmus gyógyszere. Ezek olyan reagensek, amik alkohollal reakcióba kerülve enyhe vagy súlyosabb rosszullétet, sőt akár halált is okozhatnak. Ezeknek a használata vagy a beültetés az kizárólag az abstinencia elérését, a szeszmentes állapot előállítását célozza. Sokszor jönnek hozzám kliensek azzal, hogy azt mondták nekik, hogy ezek sóvárgást is csökkentenek, ilyen hatásokról nem tudunk ezeknek a szereknek. A nyugtatók, a kedélyjavítók, az antidepresszánsok és az altatók, amik többnyire elodázzák a valódi megoldást, nagyon gyakran kerülnek elő rendeléseken, mint olyan kémiai eszközök, amik pacifikálják az alkoholbeteget, ideig, óráig pótolják az alkoholt, de szinte minden esetben, vagy nagyon sok esetben előbb-utóbb elkezdődik ezek és az alkohol együttes használata. Tehát valódi megoldás semmiképpen nem jelentenek, viszont hamis reményeket keltenek a betegben, mert hogy a kezelés illúzióját nyújtják. Azt az illúziót, hogy a szakember dolgozik a problémámon, nekem ezzel semmi dolgom nincsen. Ez egy óriási tévedés. Az alkoholbetegnek van a legtöbb dolga a saját betegségével, és hát a gyógyszerelés az mint egy mellékhatásként még benne is tartja a beteg szerepben az alkoholistát, sőt csökkenti a megküzdési képességét, mert mindent a gyógyszertől vár, nem kezdi el az életformaváltást, nem kezdi el a józanság munkát, hanem passzív szerepben marad. És hát az 5. ilyen típusú zsákutca vagy melléfogás az az, hogy saját hatáskörben próbáljuk megoldani a problémát. Az alkoholbetegnek szakszerű segítségre van szüksége, és ez az esetek nagy részében nem a házi orvos. Rendkívül hasznos iránymutatásokat adhat a házi orvos, de az alkoholbeteg kezelése nem az ő feladata. A pszichiáter és a pszichológus sincs az esetek többségében kiképezve szenvedélyproblémákra, kivéve a pszichiáternek addiktológiai szakvizsgája van. Tehát itt addiktológus szakorvos, addiktológiai konzultáns, illetve ha az állapota, a fizikai állapota ezt indokolja a betegnek, akkor a sürgősségi osztályon, vagy a területileg illetékes pszichiátrián történő detoxikáció nyomán egy komplex terápiás rendszer az, ami segítséget nyújthat a felépülésben. Egy olyan intézmény, Magyarországon a legelterjedtebb a Minnesota, illetve a Portage modell ezek közül,
Mi bentlakásos formában, hosszú távon és 28 naptól 1 évig bezárólag nyújt bentlakásos aktív terápiát a gyógyulni, felépülni kívánó alkoholbetegeknek. Szinte minden ilyen program célja, hogy beszocializálja a felépülőt az önsegítő csoportok világába. Intézménytől függően ez hol az anonim alkoholisták, hol a Kék Kereszt, más egyházi intézmények, civil szervezetek vagy révambulanciák. A legelterjedtebb és a tapasztalatok szerint jól működő program az anonim alkoholisták programja. Nagyon sok terápiás intézményben bekerülési feltétel ma már az ágyűlések felkeresése, és nyomatékos javaslat a terápia végeztével ezeknek a gyűléseknek a folyamatos látogatása. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és ha majd lesz kérdésük, akkor szívesen válaszolok ezekre. Köszönöm szépen! Dr. Nagy Zsolt addiktológiai konzultáns előadását hallhattuk, és most felkérem ugyanerre dr. Zahár Gábor toxikológust 15-20 percben mondja el gondolatait. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Szóval szeretettel köszöntök én is mindenkit, és tök jó, hogy Zsoltál végre összeakadtunk már, ha még csak így is, ha már nekünk elég komoly múltunk van ugyebár egymással. Mi 8 évet ültünk. Most mielőtt ez bárki félreérti, tulajdonképpen hát nem valamilyen büntetés végrehajtási intézményben, hanem a Deák téri általános iskolában. Mi annak idején osztálytársak voltunk 8 éven keresztül. Úgyhogy vidám nyugdíjasként szeretnék én is üdvözölni mindenkit, hiszen azt hiszem már, ugye hát Zsolt is már betöltötte, ugye a 65-öt nem árulok el titkot, és ő is ugye vidám nyugdíjasként éli tulajdonképpen az életét. És visszatérve ugye itt az eredeti témánkra, hiszen ez itt a lényeg, a többi az, amit most itt elmondtam, az azt gondolom talán egy kis köretet adhat ez a történethez. Szóval én alapvetően egy szomatikus orvos vagyok, ha bár ugye a beteget nem lehet szomatikus és a pszichés állapotát ugye ketté választani, hiszen próbáljuk ugye holisztikusan rátekinteni valójában a betegekre. Ugyanakkor, hogy ez Zsolt ugye bár ismertette, azért ez a probléma ez Magyarországon elég jelentős. Hiszen ha megnézzük ugye a statisztikai adatokat, az 1 millió lakosra vonatkoztatott alkoholbeteg számában, ugye hát Magyarország ugye a világ élvonalába tartozik, amire azért alapvetően nem lehetünk tulajdonképpen büszkék. De nagyon érdekes, ugye, ha társadalmilag például megnézzük, hogy az a szó, hogy függőség, ha megnézzük az értelmező kézi szótárat, ugye ez gyakorlatilag a ragaszkodást jelent, és ez nem feltétlenül mindig egyfajta negatív hangsúllyal értendő, de hogyha most mondjuk megkérdeznénk bárkit, az utca emberét, hogy soroljon föl legalább 5 függőséget, akkor valószínűleg ő is az alkohollal kezdeni, utána a kábítószert, a gyógyszert, a dohányzást, a koffeint. Körülbelül ennyit tudunk elmondani ugye egy lendülettel, és utána még nagyon-nagyon sokféle függőséget lehetne felsorolni. De alapvetően az első 5 felsorolt függőségből 3 az biztos nem az, amire az ember büszke szokott általában lenni. Az, hogy dohányzik, az ma már, hát azt kell, hogy mondjam, hogy azért eléggé peremre kerülő dolog, a koffein függőséget pedig nem gondoljuk, hogy ez egyfajta probléma lehetne. És ettől a pillanattól kezdve ugye a függőség az alapvetően egy olyan skarlátbetű, ami ugye egyszer rákerült az emberre, mert aki életében függővé vált valamitől, akár egy kémiai szertől, akár egy magatartási addikcióval bírt. Gyakorlatilag ez a skarlátbetű az egész életében ott lesz rajta. Ezt nem tudjuk valójában levetkőzni. Magyarán szólva a függőség nem egy gyógyítható betegség, de azok a periódusok, amit esetleg valaki anélkül a szer, vagy anélkül a magatartási addikció nélkül él, akár az életében hosszú-hosszú évtizedekig is tulajdonképpen jelen lehet. Habár, ahogy itt látjuk, ugye megint csak a statisztikákra utalnék, az alkoholfüggőséggel kapcsolatban a visszaesések azok azért valljuk őszintén eléggé jelentősek, és nagyjából körülbelül mondjuk a terápiába jelentkezőknél olyan 30-35%-ban lehet valamiféle akár tartósabb, vagy akár életed végéig jelentkező abszinenciát tulajdonképpen elismerni. Most mi ugye hogyan is találkozunk ugye egy szomatikus osztályon, akár egy sürgősségi osztályon, akár a toxikológián, ugyebár egy alkoholbeteggel? Hát részben az, hogy jelentkezik a környezete, hogy jelentkezik egy hozzátartozó, hogy a gyereknek, férnek, feleségnek, bárkinek valamiféle problémája van, és hogy ő szeretné ezt ugyebár elhozni, és ilyenkor jön a mágikus kérdés, hogy most ő el akar-e jönni, és hogy itt a probléma elodálzása szokott általában leggyakoribb lenni már, mint a másik oldalról,
hogy ő azt mondja, hát a betegnek semmiféle belátása nincsen, de van neki 2 testvére, az majd megfogja, aztán elhozza. Szóval ezek nem feltétlenül sikerre ítélt dolgok lehetnek, hogyha a betegnek semmiféle motivációja nincsen arra, hogy változtasson, és nincsenek általános motivációs mondatok, amivel valakinél meg lehetne hozni azt a fajta motivációt, amivel ő szeretne változtatni, de a kommunikáció során ez alapvetően azért egész jól tudna tulajdonképpen működni. Persze ez le kell ülnünk ugye a beteggel szembe. Az első lépés az általában egy betegség felmérés szokott tulajdonképpen lenni, hiszen, hogy ez abszolút köztudomású, maga az alkoholbetegség az amellett számtalan olyan szomatikus elváltozást is okoz ugye a tartós alkoholfogyasztás miatt, amelyikről szintén képet kell adni valójában ugye a beteg számára, és mondjuk ez azért alapos fizikális vizsgálat, laborvizsgálat, képalkotó vizsgálatok alapján lehet tulajdonképpen ezt elérni, és ezzel szembesíteni kell a beteget, megmutatni neki mondjuk azokat a májfunkciós értékeit, amelyek akár már nemzetközi szinten is elég jelentősek lehetnek, ugye azokat a testi elváltozásokra fölhívni a figyelmet, amelyek mondjuk már akár szemmel láthatóak is tudnak valójában lenni, és természetesen ezeknek a kezelését, ezeknek a gondozását is ugye párhuzamosan ugye a beteg addiktológus által történő gondozásnak is folyamatosan valójában végezni kell, hiszen azért a szervezetünkkel a végtelenség nem lehet visszaélni, szóval egy kialakult májcirózist, kötőszövetesen átépült májat ugye visszafordítani már nem lehet, ha bár a májunk elég jó regenerációs képességgel jelentkezik, egy olyan szívelégtelenséget, amelyik egy úgynevezett alkohol okozta szívizomkárosodással jár együtt, ott is csak valamelyest lehet ezen valójában gyógyszerekkel segíteni. Szóval azért bizonyos gyógyszereknek a szedése az nagyon-nagyon fontos lehet hozzá. Ugye nagyon gyakran, hogyha a beteg maga érkezik, segítséget kér, akár az alapellátásba, akár valamilyen szakellátásba, nem ritkán azért ő már előtte fogyasztott alkoholt, hiszen hogyha ő mondjuk súlyos alkoholproblémákkal küzd, akkor gyakorlatilag a 0,000-es véralkoholszint olyan klinikai tüneteket fog számára okozni, amitől ő jó eséllyel el se fog tudni jönni tulajdonképpen a rendelőben, nem fog tudni valójában segítséget kérni. Szóval ilyenkor általában ne csodálkozzunk azon a beteg aromás lehelletén, és hogy így akár becslések szerint 1,5 és 1,5 ezerek közötti véralkoholszintje van, hiszen ő a reggeli alkoholját már ugyebár elfogyasztotta, és ő ettől lesz tulajdonképpen valójában mozgó és kommunikáció, ő képes. Aztán van egy olyan variáció, amikor például a sürgősségi osztályra mentő hozza be valójában a beteget, mert valami történt vele, lehet legyen akár ez egy közúti baleset, akár egy megvonásos görcsroham esetenként, vagy egy családi konfliktus kapcsán történt valamilyen fizikai atrocitás, ami miatt valaki megsérült, vagy akár maga a beteg sérült meg, és hívnak hozzá valójában mentőt. Ezek jelentős részben nem nagyon szoktak általában bennmaradni az osztályon, hanem minél hamarabb, hogyha mondjuk legyőztük ugye ezeket az alapvető testi problémákat, és relatíve stabil lesz a betegnek az állapota, akkor ők nagyon gyakran távoznak, és megmondom őszintén, hogy a kórházi osztályok ilyenkor idézőjelben ezt nem is nagyon bánják, hiszen az ellátási kapacitás az eléggé szűkös, mármint hogy ezeknek a további kezelésbevételéről vagy gondozásáról van szó. Szóval van egy nagyon érdekes populáció, akivel általában éjszaka nagyjából olyan hajnali 1-2-kor szoktunk találkozni, mikor megjelenik a sürgősségi osztályon, enyhén aromás lehellettel, és megjegyzi, hogy ő le akar szokni. Na most itt azt gondolom, hogy valamilyen olyan krízisállapot vezet a megjelenéséhez, hogy kidobták otthonról, nincs hova mennie, a szállóra se tud bemenni, és így tovább, és így tovább. Szóval lehető legritkább esetben szoktak ezek a betegek egy adott időpontra, hiszen ilyenkor megpróbálunk azért neki segíteni, és adunk neki egy előjegyzési időpontot nagyjából 1-7-10 napon belül, hogy jöjjön vissza, nagyon-nagyon kis százaléka lesz az, aki ilyenkor ugye a megjelölt időpontra meg fog valójában jelenni. Most ha fölvesszük az osztályra, és ő tényleg komoly alkoholproblémákkal küzd, akkor szinte törvényszerűen meg fog jelenni nála az alkoholmegvonási tünet együttes. Nagyon fontos hangsúlyozni azt,
hogy az alkohol megvonási tünetegyüttes lett légyen a reggeli enyhe remegés izzadástól, egészen akár a klasszikus delirium tremensig, az nem egy pszichiátriai betegség. Ennek vannak természetesen pszichés komponensei is, de ez leginkább szomatikus problémákba fog megnyilvánulni, és nem véletlen, hogy a klasszikus delirium tremens halálozása majdnem a 10%-ot éri el, hiszen ugye a beteg kórelőzményében szerepel ez az iszonyú mennyiségű és ideig tartó alkoholfogyasztás, ami elég komoly szervrendszeri károsodásokat tudott okozni valójában nála. Úgyhogy tök jó lenne, hogyha mondjuk ezek a betegek nem pszichiátri osztályra kerülnének, ahol a kialakult különböző szomatikus elváltozásokat, és ezt félre ne értse bárki. Ez nem azt jelenti, hogy az ő munkájuk az másképpen értékelendő, de itt elsősorban a szomatikus problémák kezelése az, ami szóba jön, természetesen nagyon intenzív pszichiátriai segítséggel, hiszen mondjuk itt az első 4-5 napban, míg a klasszikus delírium le nem zajlik, addig igazándiból arra túl sok esély nincsen, hogy a betegnél bármi nemű motiváció, esetleg bármi nemű pszichés segítséget tudjon kapni, hiszen itt ilyenkor elsősorban az ionpótlás, a folyadékpótlás, a vitaminok pótlása, az akutan jelentkező károsodások elhárítása, illetve természetesen a betegnek a megfelelő szedálása, és ugye a delirium tremens okozta nagyon jelentős testet igénybe vevő állapotának az áthidalása lehet tulajdonképpen csak ugyebár a célunk. Most ha viszont ezen túl van a beteg, és akár egy ilyen alkoholmegvonásos tünetegyüttes, akár 1-10 napig is elhúzódhat, akkor jöhetnek ugye azok a kezelési módszerek, ami viszont már nem elsősorban ugye a szomatikus orvoslásnak a problémája, hanem itt jön szóba, ugye, és utalnék Zsoltnak a diájára, hogy bizony-bizony ezt a kezelést akár járóbetegként, akár fekvőbetegként a megfelelő addiktológiai osztályon, egy addiktológus, addiktológiai konzulens segítségével kell tulajdonképpen vezetni, ami szinte, ahogy Zsolt is ezt hangsúlyozta, élethosszig tart. Nagyon érdekes ugye a diszulfirám kérdése is, ugye, amire Zsolt is tulajdonképpen kitért. Ez ugye egy olyan gyógyszer, amelyik az alkohol lebomlását úgynevezett acetaldehid szintjén fogja megállítani, ami annyit jelent, hogyha valaki diszulfirám szedése mellett fogyaszt alkoholt, és itt nem arról van szó, hogy megiszik egy rekesz sört, szó nincs róla, mondjuk akár 1 deci bort, ami hát valljuk be őszintén, komoly károsodást azért senkinél nem szokott okozni, akkor az alkoholnak a lebomlása acetaldehid szintjén meg fog állni, ami viszont elég súlyos szomatikus tüneteket tud okozni, kipirulás, izzadás, magas vérnyomás, szapora szívműködés, hányinger, hányás, amelyik akár ugye ismervén a beteg kórelőzményében a negatív testi állapotot, akár életveszélyes tüneteket is okozhat valójában. Úgyhogy a diszulfirámot azt csak mankóként tudom emelegetni, pont úgy, mint ahogy egy eltört lábú embernek is, hogy ő ki tudjon menni a WC-re, otthon legalább ki tudjon menni a fürdőszobába megmosakodni, egy mankót teszünk valójában a hón alá, amelyik azért ideig, óráig tud neki valójában segíteni, de ugye Zsolt is hangsúlyozta, ez az alkoholbetegségnek abszolút mértékig nem a megoldása, de valamelyest azért tud segíteni ugye ezeknek a betegeknek, sőt nekem is több olyan betegem van, aki hosszú-hosszú évek óta már valójában nem iszik, de egyfajta relatíve biztonságot tud neki adni, ha netán mondjuk ez a beültethető tabletta is ugye ott jelen van, aminek maga a beültetés az nem egy komoly sebészi bravúr, ez 1-2 perc alatt valójában elvégezhető. Sajnos ma Magyarországon az implantálható tabletta az nem hozzáférhető, de hát aki akar valójában segítséget kapni, az ugye a szomszédos Szlovákiába ezt a gyógyszert be tudja szedni. A szájon keresztül szedhető tabletta az felírható, és valójában hozzá is férhető tulajdonképpen a patikákba. Ugye a gyógyszer leíratában van egyfajta iváspróba, amit én messze-messze nem javasolnék, mert akár nem tudjuk, hogy ez milyen kimenetellel fog valójában zárni. Én úgy gondolom, hogy ha kellően meggyőzőek tudunk lenni, akkor a beteg el fogja fogadni ugye azt a véleményünket, hogy bizony-bizony erre nem szabad tulajdonképpen alkoholt fogyasztani, mert azok a testi tünetek, amelyek ilyenkor megjelenhetnek, azok elég komoly károsodást okozhatnak a szervezetében. Most jól van szomatikusan, túl van ugye az első 1 héten, láthatjuk ugye, láthatjuk mi magunk is, sőt a beteg is mondjuk a tükörben nézve a javulást, szembesíthetjük őt mondjuk a laboreredmények változásával, hiszen relatíve hamar egyes májfunkciós értékek
akár mondjuk megfeleződhetnek, ez persze még nem jelenti a májnak tulajdonképpen a gyógyulását, de a beteg numerikusan is látja, hogy mondjuk egy 2300-os gamma-GT-ből most már csak egy 1700, 1800, 1500-os gamma-GT lett egy hét alatt, ami azért számára is egyfajta pozitív megerősítést jelent, hogy igenis nekem megéri, hogy investáljak már, mint abba, hogy ne fogyasszak alkoholt, mert szemmel láthatólag ugye a testi állapotom is javul. Amit mi valójában tudunk akár egy sürgősségi osztályon, egy belgyógyászati osztályon, egy toxikológiai osztályon alkalmazni, az gyakorlatilag egy rövid proaktív támogatási rendszer, amit ugye mi FRAMES-nek, ugye a FRAMES az magyarul keretet jelent, ami gyakorlatilag elsősorban a kockázat és a problémás alkoholfogyasztóknak javasolt. Maguknak a komoly alkoholfüggőknél ennek a hatásossága az azért megkérdőjelezhető, de több olyan szerző is beszámol róla, hogy ez a FRAMES ez náluk is már egész jól használható. Most miről szól maga ez a FRAMES? Az első ugye az a feedback, erről már beszéltem, ugye ez az állapotfelmérésről szól, amiről a páciens visszajelzést kap, hogy elmondjuk neki, hogy valójában most mi a helyzet, és ebből a fizikai állapotból milyen fajta visszautak lehetnek, meg természetesen azt is el kell mondani, hogy az a fajta károsodás, amit ő itt hosszú évek akta munkájával a saját testén elkövetett, azoknak egy része bizony-bizony nem fordítható már vissza sajnos. A második ugye az R betű, a responsibility, ugye a felelősség, hogy itt a változásban a betegé a felelősség. Ez nem arról szól, hogy oda rakják elém a beteget, tessék meggyógyítani. Alapvetően ebből a szempontból ugye hát mi nem vállalhatjuk át a betegnek természetesen a problémáit, nekünk kívül kell maradni az egész történeten, de föl kell hívnunk a betegnek a figyelmét, hogy a változás az alapvetően rajta múlik, mi csak támogatni tudjuk ebbe az egész dologba. Aztán persze az A betű, az advice, a tanács, a hogyan tudjuk őt valójában támogatni, milyen fajta módszerekkel, és itt viszont már ugye a későbbiek során természetesen a klasszikus addiktológiai konzulens bevonása az attól nem lehet valójában eltekinteni, és természetesen egy menüt kell, ugye ez az M betű a FRAMES-ből, ahol fölkínálunk különböző lehetőségeket magának a betegnek, hogy a gyógyulásának milyen útja van, és itt nagyon-nagyon komolyan szeretném kiemelni ugye az anonim alkoholistáknak a szerepét, és ha javasolhatok önöknek egy filmet, akkor Na mi van Tomival című filmet szeretném önöknek javasolni. Ez egy magyar film, ami szerintem hihetetlenül jól bemutatja, ugye, hogy az anonim alkoholistáknak milyen rettenetesen fontos szerepük van ugye a betegek felépülésében és egymás segítésében, hiszen ugye itt nem szakember vezeti magát a kommunikációt, a konzultációt, hanem itt körbeülnek, és gyakorlatilag olyan példákat tudnak mutatni valójában az oda kerülő újoncnak, hogy bizony-bizony, ha ő is meg tudta csinálni, akkor én is meg fogom tudni ezt valójában csinálni. Nem beszélve arról, hogy a film alkotói között ugye Kapitány Fővény Máté nevét szeretném külön kiemelni, akivel én több éven keresztül a Péter Sándor utcai kórházban együtt dolgoztam, hihetetlenül jó szakember, nagyon kedves fiú, habár már ő is a fiú korszakon azért egy picit valójában túl van, és természetesen Tilla nevét sem szabad elhallgatni, aki tulajdonképpen a filmnek az igazi atya, aki maga sem rejtette sose véka alá ugye azt a fajta kapcsolatot, amit ő hosszú éveken keresztül azért az alkohollal tulajdonképpen ápolt. Ugye az empátikus magatartás az E betű, de ez nem azt jelenti, hogy elfogadjuk esetleg a betegnek a keretsértéseit, mert ezzel őt szembesíteni kell. Az S a FRAMES-ből ugye az én hatékonyság, amikor a beteg rájön arra, hogy ő képes ugye ezeket a feladatokat elvégezni. Habár itt nagyon-nagyon fontos tud lenni, és ugye ez Zsolt is hangsúlyozta, hogy az alkoholbetegség az a magányos embereknek tulajdonképpen a sportja igazándiból, és itt azért nagyon gyakran az a szociális háló, ami azért tudna nekik valójában segíteni, az azért hiányzik, hiszen gondoljunk bele, egy alkoholbeteg hányszor ígéri meg otthon a párjának, családjának, hidd el, ez volt az utolsó, nem lesz több. Talán 2-3-4 nap, amikor egy kicsit csend van, elülnek a hullámok, és akkor körbenézve látja, hogy most béke van, akkor ismételten ugyebár rárepül magára valójában erre az egész történetre.
És hogyha ez a szociális háló hiányzik, akkor viszont nagyon-nagyon nehéz a feladat, viszont erre vannak azok a Zsolt által is említett különböző rehabilitációs intézmények, ahol ez az alsó hangon 28 nap, szóval én abban sose hittem, amikor valaki egy hét, 2 hétre befeküdt az addiktológiára, és akkor onnan úgy jött ki, hogy akkor most minden gyönyörű szépen rendben van, mert az a fajta reszocializáció, amikor meg kell, hogy szokja valójában azt a normális életet, amit idézőjelben normálisnak tudunk tartani, az azért hosszú-hosszú hónapoknak a munkája lehet, és itt legalább egy fél év, vagy akár egy egyéves program is szóba jön, amíg az illető utána már tényleg úgy tud onnan kijönni, hogy akkor vissza tud illeszkedni a nem alkoholbetegeknek a társadalmába. Viszont sajnálatos módon úgy látjuk, hogy azért a klasszikus betegutak azért a magyar egészségügyben még nincsenek kitaposva, és bizony-bizony azok a személyes kapcsolatok, amelyeket esetleg valaki ápol, évfolyamtárs, barát, ismerős révén, aki mondjuk ilyen helyen dolgozik, azok lehetnek valójában a járt utak összességében, és azért ez eléggé szomorú, hogy azért, de ezt nem csak az alkoholbetegség kezelésébe és gondozásával látjuk, hanem nagyon-nagyon sok olyan problémával találkozunk nap, mint nap, amikor látjuk, hogy ezek a betegutak, ezek nincsenek lefektetve, nincsenek meg azok az utak, azok a sínek, amire ha rátesszük tulajdonképpen a beteget, akkor majd előbb-utóbb meg fog érkezni tulajdonképpen a végállomáshoz, ahol gyakorlatilag kvázi új emberként tud majd a vonatáról leszállni, és tud visszailleszkedni valójában a társadalomba. És az, ami Zsolt is hangsúlyozott, ami szerintem hihetetlen módon fontos, hogy nagyon gyakran a vesztességnek kezeli tulajdonképpen a beteg, hogy elvesznek tőle valamilyen olyan eddigi problémáit megoldó történetet, ami persze egy abszolút álságos dolog, mert semmilyen problémát nem fog megoldani az alkohol. Lehet, hogy ő akkor szubjektíve jobban érzi magát tőle, meg bocsánat a kifejezését, leszarja a világot, leszarja azokat a gondokat, ami körbeveszi, de a másnapnak a hihetetlenül nagy pofonja, az biztos, hogy jelentkezni fog valójában nála. Szóval én eléggé sötéten látom azért a magyar alkoholbetegek gyógyulási helyzetét. Természetesen ugye azért szükségünk lenne, hogy ez Zsolt is hangsúlyozta, egy olyan stratégiára, amelybe azért nagyon sok minden, nem csak szakmai szempontból, hanem természetesen társadalmi, jogi és szociális szempontból is ki van dolgozva, de hát ez várat magára. Egyelőre, ha végigmegyünk mondjuk akárcsak Budapest nagyváros utcáin, hány alkohollal kapcsolatos reklámot hallasz, vagy látunk esetenként. Nézzük a televíziót, gyakorlatilag szinte nincsen olyan műsor, amelyiknek a reklámszünetében valamilyen alkoholos italt ne reklámoznának, és akkor még nem beszéltünk például egy másik nagyon fontos addikcióról, a szenvedélybetegségek közül mondjuk a különböző fogadásokról, esetleg szerencséjáték függőségről, amit szintén azt gondolom a különböző médiumok hihetetlen módon tudnak erősíteni. Szóval van ám itt baj, nem is kicsi, és azt gondolom, hogy azért itt még jó pár évnek kellene telnie ahhoz, hogy ezen valamiféle változás legyen, de egyelőre sajnos én még nem látom azt az alagutat, amiben ha egyszer bemegyünk, behajtunk, akkor látni fogjuk majd az alagút végén azt a fénypontot, ami el fog bennünket majd odáig vezetni, hogy akkor nosza, itt van ez a kerítés, és már az is kolbászból van. Nagyon szépen köszönöm. Dr. Zaher Gábort hallottuk, stílszerűen ittam a szavait. Arra kérem a tisztelt nézőket, benneteket, hogy nyugodtan tegyetek föl kérdéseket. Ugye a kommentmezőben, hogyha bepötyögitek, akkor itt kézenközön elkerül hozzám, és én a szakértőinknek fölteszem. Dr. Nagy Zsolt addiktológiai konzultáns kapott is már egy kérdést, amely így hangzik. Alacsony intellektusú, kevésbé iskolázott, néha akár analfabéta vagy nagyon rossz mentális állapotban lévő kliensek esetében mit javasolsz a sikeres edukáció érdekében? Köszönöm szépen a kérdést. Magam is találkozom a fent leírt kliens csoporttal. Én a legjobb megoldásnak ebben az esetben az anonim alkoholisták közösségét gondolom, mert hogy ott a legszélesebb spektruma jelen van a társadalomnak, és hogy a sorsközösség, az élményazonosság, a remény üzenetét hordozzák
azok számára is, akik adott esetben kognitív szinten, vagy nem terápiaképesek, vagy legalábbis egy Minnesota modellbe, vagy egy hosszabb távú terápiába a bekerülésük esélytelen. Itt is nagyon-nagyon jó hatásfokkal állnak talpra olyanok, akiket máshol esetleg reménytelennek ítéltek. Zahár doktor? Szeretnék még egy-két mondatot ehhez alapvetően hozzátenni. Én napjainkban is azért úgy látom, hogy az orvosi kommunikációnak úgy kellene valójában működni a beteggel, hogy ezt megértse az is, akinek a magyar szókincse mondjuk 500 szóból van, és természetesen az is meg fogja érteni, aki mondjuk Arany Jánosi szinten beszéli a magyar nyelvet. Nem véletlen, hogy mondjuk a mesterséges intelligenciának ma már van olyan program része, amelyik mondjuk egy orvosi zárójelentést képes lefordítani magyarra. Szóval miért nem magyarul fogalmazunk a betegnek? El lehet azt neki mondani, hogy májcirrózisa van jelentős pankreászérintettséggel, mindezeken kívül van egy jelentős alkoholos kardiomiopátiája, és ebből gyakorlatilag legalább 4 olyan szó van, amiről egy átlag ember halványlag gőze nincsen, hogy ez valójában mit jelent. Ez viszont idő, hiszen már mint úgy értem az idő, hogy a betegnek el kell magyaráznia azokat az elváltozásokat, esetleg mutatni neki egy képet. Ma már ott van az okostelefon előttünk, meg tudjuk mutatni egy szívizom elváltozást, hogy néz ki makroszkóposan, egy hasnyálmirigy elváltozását, a májnak az elváltozásait, és ezt nagyon-nagyon fontosnak tartanám, ha bár már tanulnak, ugye már az orvostanhallgatók orvosi kommunikációt, de ez nem elsősorban erről szokott általában szólni. Szóval könyörgöm, beszéljünk magyarul. A magyar nyelvben nagyon-nagyon sok olyan szó van, amivel tényleg egy egész egyszerű embernek is, akár mondjuk egy analfabétának is el lehet magyarázni az ő saját állapotát, nem beszélve arról, hogy ha ő ezt megérti, már pedig akkor meg fogja érteni, ő hálás lesz azért, hogy foglalkoztunk vele. Szóval nem odaállunk elé, és akkor én, a fehér köpeny mitosza, aki ugye 15 centivel a folyosó fölött repülök, tulajdonképpen majd neked kis hülyének elmagyarázom azt 4 mondatban, mert különben rohannom kell, az, hogy miről is szól ez a dolog. Igenis kell időt szánnunk a betegeinkre. Ő pontosan ugyanolyan ember, mint mi vagyunk. Köszönöm szépen a választ. Érkezett egy újabb kérdés, de most én a kis kútfőmből szeretném előadni azt, ami engem mindig nagyon érdekelt. A magyar orvostársadalom mennyire van képben az alkoholizmussal kapcsolatban, hogy ez egy gyógyíthatatlan, progresszív és halálos betegség. Egészen pontosan tőlem a házi orvosom, aki mellesleg jó barátom is, megkérdezte, hogy hát akkor egy év abszinencia után, Judit, mi már sose fogunk kocintani, vagy mikor fogunk kocintani. Nem akarok általánosítani, tőletek szeretném hallani, hogy mennyire van képbe a magyar orvostársadalom, és egyáltalán a Magyar Orvostudományi Egyetemen hogy szerepel az addiktológia? Hát a pszichiátria részeként tanulnak valamennyi addiktológiát, ugye, és vannak speciál kollégiumok, léteznek olyanok, amelyik fölvehetően nem kötelező tandárgyként. Ugye hát itt most már kreditpontokra megy a dolog, és ugye ezekből is persze van osztályzás, és itt akár 1-2 plusz kreditpontot lehet valójában valakinek szerezni. De önmagába véve, ha egyáltalán megnézzük ugye a magyar addiktológiának a szerepét, van szakmai kollégium természetesen, annak van vezetője, ugye Szemejács János, aki ugye fantasztikus, okos értelmes szakemberként ugye próbál nagyon sok dologra az embereknek a figyelmét fölhívni, de igazándiból azt gondolom, hogy például Jánosnak is a mondatai, azok mondjuk a politikai döntéshozóknál abszolút süket fülekre találnak. És ez azért nagyon-nagyon-nagyon nem jó. Én úgy gondolom, hogy önmagába véve a magyar orvostársadalom, ha most picit kilépünk az alkoholizmus köréből, és azt mondjuk, hogy addikciók, akkor van számtalan olyan addikciónk, amelyek társadalmilag tökéletesen elfogadottak. Habár én szoktam azt mondani, hogy Magyarország a 10 millió függőnek az országa, mert valamiféle függősége mindannyiunknak tulajdonképpen van, és én is, hogyha magamban nézek, azért legalább 4-5 olyan függőséget föl tudnék sorolni, most így hirtelen felindulásból, amiben magam is tulajdonképpen benne élek. Én nagyon próbálom ezeket keretrendszeren belül tartani, ami persze az ember saját maga által fölállított keretrendszerről szól összességében, és az, hogy én mondjuk 50 éve dohányzom, hát bevallom őszintén, az azért egy addikció természetesen, tudjuk, hogy a nikotin az egy nagyon fontos addiktívszer az ember életében, és az ember megnyugtatja saját magát, bármikor abba tudom hagyni. Majd jön a mondat következő része, de még nem jött el a bármikor.
Úgyhogy ezzel egy kicsit azért becsapjuk tulajdonképpen saját magunkat, de úgy gondolom, hogy azért bizonyos fajta addikciók, hogyha ezek keretrendszeren belül üzemelnek, akkor azokkal az ember azért elég egész jól el tud tulajdonképpen lavírozni az életében. Nem tudom, Zsolt, Zsolt, miért véleményed? Én érzékelek az elmúlt 20 évben némi szemléletváltást jó, kedvező irányba ebben a vonatkozásban. Hát amikor én 83-ban először kerültem kórházba alkohol problémával, akkor még az volt a szakmai protokollokban, hogy 2 év absztinencia után egy alkoholbeteg gyógyultnak tekinthető. Nekem is ezt mondta a kezelőorvosom. Az a gyanúm, hogy ez azóta azért megváltozott, és én ugye a klienseim elbeszélésére és idézeteire tudok hagyatkozni az ügyben. Ők szokták idézni a házi orvosukat, vagy az addiktológiai szakembert, kollégát, akiktől jönnek. Egyre ritkábban hallom azt a klasszikus esténként egy pohár vörösbor, az nem árt, ezt mondta a doktor úr is, még a keringésnek is jó, meg a vörös vérsejteknek. Ugyanakkor azt látom, hogy valószínűleg az edukáció hiánya az itt is kiáltó, mert hogy hát a probléma súlyához képest, amennyire én tudom, az orvosképzésben nem kapja meg azt a hangsúlyt az addiktológia, amennyit kellene kapnia. Tehát talán a lelkiismeretesebb kollégák, vagy akik egyre gyakrabban futnak, vagy találkoznak ezzel a problémával, ők utána mennek annak, hogy is van. Ők már tudnak az AA-ról, 20 évvel ezelőtt még alig ajánlották, ma már én sokszor találkozom azzal, hogy orvos küldi az AA-ba a beteget, találkozom olyannal, hogy vidéki nagyvárosból pszichiáter hozzám küldi a klienst, mert neki is megvan az első lépése, hogy érzi, hogy egy alkoholbeteggel nem tud mit kezdeni. Tehát van valami lassú erózió vagy folyamat ebben a vonatkozásban. Üdvös lenne, ha ez gyorsabb lenne. Köszönöm a választ. Beérkezett egy nagyon költői kérdés, amit felolvasok szó szerint. A mélypontban megélt, néha rövid, felvillanó, de hamar eltűnő motiváció morzsát hogyan lehet jól megragadni, kihasználni, felhasználni, megőrizni? Kértek a szó. Saját tapasztalataimat hagy mondjam el, vagy hagy meséljek egy pár mondatot erről, amikkel találkoztam, hiszen ezek a motivációk, ezek nem kell, hogy feltétlenül mondjuk egy halálközi élményhez kötődjenek. Nem egy olyan betegem volt, aki mondjuk, és itt egy példát mondok, klasszikus novemberi idő, este 10-11 óra, ül egy kapuajban, neki támasztja a hátát a kukáknak, és úgy eszébe jut, hogy meg fogok halni. Nincsen berúgva, nincsen betépve, nincs elvonási tünete, úgy kvázi egyensúlyban van, és föláll, és elmegy segítséget kérni. Ma sajnos úgy látjuk, hogy egy addikt, és most alkohol, kábítószer, gyógyszer, szóval most ne az edzésfüggőkre gondoljunk esetenként, vagy az olvasásfüggőkre, habár ez azért Magyarországon nem egy nagyon jellemző történet szokott általában lenni. Akkor a legjobb, hogyha az egészségügyi intézményen kívül van, úgy, hogy az ajtó belülről be legyen zárva, hogy ne jöjjön vissza. Mert ez egy problémás betegcsoport. Őt fölvenni egy normál szomatikus osztályra, és számtalan ilyen problémával találkoztunk annak idején, alkoholistáknál kevésbé, de például kábítószerfüggőknél annak idején a Péterfibe, hogy meglopta a szomszédját, eltűnt a lakáskulcs, eltűnt a pénztárca, a mobiltelefon. És világos, hogy ezt idézőben nem lehet megtorlatlanul hagyni, szóval nem lehet elnézni neki, hogy jó, hát ő mit tudom én, heroinista, és persze, hogy fog lopni Marika nénitől a szomszédkorterembe című dolog. És igazándiból úgy gondolom, hogy az addiktológiai osztályoknak a szerepe az itt lenne, hogy is mondjam csak, nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy legyenek olyan addiktológiai osztályok, ahol a szomatikus és a pszichés problémákat is tudják egyszerre valójában kezelni, de hogyha végignézzünk mondjuk a magyar egészségügyi intézményeket, akkor az addiktológiai osztályok, amelyek tényleg csak addiktológiára vannak specializálva, én azt gondolom, hogy egy maximum másfél kezemen meg tudom számolni ezeknek az osztályoknak valójában a számát, és itt kellene azért egy ilyen problémás országban, mert
hát az vagyunk, ezt el kell ismerni, ugye alkoholfogyasztás szempontjából, alkoholfüggőség szempontjából. Szóval erre azért azt gondolom, hogy sokkal nagyobb hangsúlyt kéne fektetni. Ez elsősorban egy olyan szakma által támogatott politikai döntés lenne, ami jó lenne, hogyha minél hamarabb megtörténjen, de mondom, itt se látom még az alagutat. Ugye a mélypont fogalma, angolul rock bottom vagy hitting bottom, ez az anonim alkoholisták által bevezetett fogalom az addiktológiába. Ez azt jelenti, amikor az alkoholbeteg eléri azt a pontot, hogy az ivás folytatása ugyanolyan lehetetlennek tűnik, mint az abbahagyása. Ez egy nagyon-nagyon kemény pillanat. Ugye az ábra, amit felvetítettem, az mutat egy másik kijáratot is, nem csak a felépülést, hanem a halált is. Tehát, hogy ilyenkor arra is van kijárat sajnos. Viszont egy jó mélypont az óriási erőforrás lehet a felépülés vonatkozásában. Ugye szokták mondani, hogy a medence fenekéről jól el lehet rugaszkodni, és hogy adott esetben ennek a tanulságait, a szenvedésnyomást, azt be lehet fogni a felépülés szekerébe. Sajnos vannak mostanában föltűntek olyan emberek a szakmában, akik azzal házalnak, hogy nincs szükség mélypontra, sőt az alkoholista újra megtanítható inni, és ilyen programokat vagy ilyen szolgáltatásokat kínálnak. Én ezt rendkívül veszélyesnek és kártékonynak tartom, és azt gondolom, hogy ezek a fogalmak kiállták az idők próbáját, szakmailag bizonyítottan jól működnek, tehát használjuk őket bátran. Én azt hiszem, hogy ha megkérdezünk 100 AA tagot, hogy volt-e mélypontja, 99 azt fogja mondani, hogy volt, több is akár, és hogy ez segített abban, hogy változtasson az életén. Köszönöm szépen. Érkezett még egy kérdés, de most a kis saját kútfőmből szeretném feltenni azt a kérdést, hogy ugye az alkoholizmus egy családi betegség, az egész család szenved tőle. Mi a történet akkor, hogyha egyáltalán nincsen a belátás az érintett alkoholistában, de a család nagyon szenved és nem bírja már tovább, viszont az alkoholista nem akar változtatni. Ilyenkor mi a teendő? Hú, ez egy baromi nehéz kérdés, úgy gondolom, és nincsenek varázsmondataink. Nincsenek olyan varázsmondatok, amivel valakit ugye át lehet lökni az egyik oldalra a másikra. Ugyanakkor az is szerintem egy nagyon fontos, és nagyon köszönöm, hogy ezt Judit ezt felvetette, hogy ez egy kvázi családi betegség, és akkor én most itt a genetikára utalnék. Szóval a függőségre való hajlam, az ma már bizonyítottan öröklődik. És ugye ez nem úgy öröklődik, mint tudom, a vércsoportunk, vagy a szemünk színe, hogy így ez meghatározó, hogy akkor most kék lesz, barna lesz, A lesz, B lesz, RH pozitív, RH negatív, domináns recesszív, abszolút nem. Itt nagyon sok, legalább 100 génnek az együttállása az, ami a hajlamról alapvetően szól. És ezért nem véletlen, hogy itt is azért jelentős különbség lehet ember és ember között, hogy ki mennyire hajlamos arra, hogy ugye hogy belecsúszson egyfajta függőségbe. És gondolom, hallottátok azt a mondatot már számtalanszor, én azért iszom, mert már a dédnagyapám is alkoholista volt, a nagyapám is, meg az apám is. Magyarán szóval én semmiről nem tehetek, nekem ez itt van a génjeimben, én ezzel ellen nem tudok elmenni. Ez baromság. Mert ott van az ellenmondat is, amikor azt mondja valaki, nem akarok olyan lenni, mint amilyen a nagyapám meg az apám volt, amilyen példákat ő látott tulajdonképpen maga előtt. Szóval erről sem szabad elfeledkeznünk, hogy az egyén, szóval nem vagyunk egyformák. És azért a saját genetikánk az egy csomó mindent hozhat, de ez nem egy eleve elrendeltséget jelent. Szóval akinek mondjuk úgy jön össze, hogy ő mondjuk tényleg hajlamos arra, hogy mondjuk valamiféle függőségbe valójában belecsúszson, ott azt nem lehet mondjuk azért egy lapon emlegetni egy olyannal, aki ebből a szempontból sokkal szerencsésebb géneket tudott örökölni, habár ő is belezuhanhat egy olyan élethelyzeti krízisben, hiszen az alkohol az fantasztikus megoldást kínál, nem? Hát akkor nem érdekel, leszarom, akkor ellazulok, akkor mit foglalkozom én ezzel a gondokkal? Nagyon klassz ez az esernyő, amit ilyenkor az esőbe a fejünk fölé tudunk kinyitni, csak egyetlen egy baj van, hogy az esernyő az papírból van.
és ez el fog olvadni nagyon könnyen, és akkor pontosan ugyanolyan vizesek leszünk, mint amilyenek előtte voltunk. Szóval ezek ilyen álságos megoldások, de szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy ezért ezzel is legyünk tisztában, és egyre több olyan genetikai vizsgálat zajlik, és ugye hát persze nem magyar szakirodalmi adatokra lehet hivatkozni, ahol bizony-bizony ezt a hajlamnak az öröklődését, ezt nagyon-nagyon fontosnak tartják, és persze ott van a szociális minta, hogy én miben növök föl, hogy én mit látok. Ha én azt látom, hogy mondjuk szülők minden este megisznak 1-1,5 üveg bort, akkor ez nekem tök természetes lesz, hogy akkor én is ebben növök föl. Hát akkor miért is? Hát is az 1,5 üveg bortól apa-anya nem fog egymásnak esni, szóval nem kerül elő a kis balta, nem lesz késelés otthon összességében. De visszatérve Judit eredeti kérdésre, hogyha nem akar motiválni, nincs motivációja. Szóval mit lehet ilyenkor tenni? Hát én megmondom őszintén, én nem egyszer futottam már ilyenkor be a zsákutcába, és nem tudtam alapvetően mit mondani. Mert ha a család nem tudja, persze ők cseszegetik eleget, hogy hagyd már abba, meg így meg fogsz halni, úgy meg fogsz halni, mit érdek? Tudom én ezt kontrollálni, ezt a dolgot, hagyjatok engem ezzel békébe. Szóval nagyon-nagyon gáz kimondani szerintem azt, hogy van olyan eset, ahol nem tudunk segíteni. Zsolt, megszólítalak, mert hiszen biztos vagyok benne, hogy napi több olyan telefont kapsz, amikor a feleség, apa, anya telefonál, hogy csináljon már valamit, doktor úr. Közben elmondanám, hogy 19 óra 2 perc van, mehetünk-e tovább 15-ig? Oké. Tiéd a szó, Nagy Zsolt doktor. Köszönöm. Most az adás előtt volt egy ilyen telefon 20 perccel egyébként. Szóval, hogy van egy ilyen mondás, hogy talán nem az alkoholizmus öröklődik, hanem a hozzávezető életstratégia. És azt gondolom, hogy ez nagyon igaz erre az esetre is, és hogy a családi környezet nagyon meg tud emelni valakit, meg nagyon le is tud húzni valakit. Nálam a megkeresések körülbelül 15-20% a hozzátartozóktól érkezik. Ezek nagyon nehéz helyzetek mindig, hiszen akkor az van, hogy betoljuk a szervizbe a papát, a mamát, a nagypapát, vagy éppen a gyereket, és akkor szeretnénk visszakapni fényezett állapotba garanciálisan. Na ez az, ami nincsen. Viszont van egy csomó eszköz, ami azért helyjel közel működik. Nekem évente 2-3 olyan úgynevezett családi szembesítési beszélgetésem van, ahol felfejlődik a család egy része, aki ebben hajlandó részt venni, és az érintett, vagy az érintett nélkül felkészítem őket egy ilyen beszélgetésre, egy ilyen szembesítő beszélgetésre, aminek az a célja, hogy a kezelésbe segítse az alkoholbeteget. Ez vagy működik, vagy nem. Ez kétesélyes történet, de megpróbálni meg lehet, mert veszteni nem lehet. Vele a jelenlegi helyzetnél rosszabb valószínűleg ettől nem lesz. Másrészt vannak kollégák, akik, hogy ne csak negatív dolgot mondjak, akik fölkaroltak olyan programokat, amik pont a korai kezelésbevételt célozzák, ilyen az ERISE, vagy ilyen a CRAFT program. Tehát Magyarországon is vannak ennek képviselői, apostolai, és ők könyvek is jelentek meg ebben a témában, akik pont azt célozzák, hogy egy korai intervencióval családi környezetből akár kiemelve az alkoholbeteget, még a potenciális mélypont elérése előtt segítsenek nekik szakszerű és megfelelő kezelésbe jutni. Tehát, hogy ebben a vonatkozásban is mondjuk így egyre színesebb a paletta, de valóban ezek a legnehezebb helyzetek, mert ugye próbálok finoman fogalmazni, jó pár évtizede emberjogi alapon állnak a nyugati társadalmak, ami azt jelenti, hogy az adott személy önrendelkezése az majdnem a szentség kategóriájába tartozik. Még akkor is, hogyha körülötte gyerekek, feleségek és szomszédok szenvednek évtizedeken keresztül az italozó vagy drogos életmódja mellett, ha ő nem kegyeskedik gyógyítatni magát, akkor semmit nem lehet csinálni. És azt gondolom, hogy ez nem biztos, hogy ebben a formában így rendben van. Nyilván ez egy csomó visszaélést megelőz, de mégiscsak a szenvedő családok felől nézve ez egy elég rettenetes, mondjuk így, körülmény, aminek talán lehetne valamiféle humánusabb és szakszerűbb megoldása, mint az, hogy végig kell nézni valakinek a nyílt színi haldoklását.
Zahel doktor. Mikor szabadna erről egy-két megjegyzés szerint, itt még annó régebben ugye voltak kvázi a kényszergyógykezelési intézménye, ugye mindannyian emlékszünk, ugye, hogy ott Pomász környékén is volt ilyen intézmény, amelyek azért úgy helyel közel valamilyen szinten működtek, de ezek nem jelentettek semmiféle garanciát. Nagyon sokszor hallom én is azt a hozzátartozótól, hogy az illető nem beszámítható. És azt gondolom, hogy itt is megint egy társadalmi edukáció lenne nagyon-nagyon fontos, hiszen a beszámíthatóság kérdése az nagyon-nagyon mást jelent mondjuk egy laikusnál, és nagyon-nagyon mást jelent egy igazságügyi elmeszakértőnél. És nem a laikus fogja kimondani a beszámíthatóság kérdését, hanem az igazságügyi elmeszakértő. És itt is például, ugye, hogy ezek az információk, ezek miért nem tudnak kvázi a nyilvánosság elé tulajdonképpen kikerülni. És biztos emlékeznek rá, hogy itt volt például annak idején Cejzer Endrének még a Fekete-fehér TV időszakában egy fantasztikus műsora ugye a genetikáról. És akkor ne felejtsük el, még sokkal kevesebbet tudtunk a genetikáról, mint napjainkban. És Cejzer Endre érthető, egyszerű magyarsággal elmagyarázott egy csomó dolgot, az ilyen öröklődésről olyan, miért öröklődik a cári családba a vérzékenység, stb. Szóval én azt gondolom, ez lenne mondjuk egy igazi közszolgálatiság, ami elvárható lenne mondjuk azoktól a csatornáktól, amelyek az közszolgálatiként hirdetik saját magukat, mondjuk ezekről a problémákról miért nem lehetne olyan beszélgetéseket, információátadásokat csinálni, szervezni, ami esetleg ezeket az információkat közelebb tudja vinni valójában az átlagemberhez, akinek ilyenfajta képesítése nincsen. Vagy volt egy másik rajzfilm, a Dr. Agy, talán ugye még emlékszel rá, Zsolt, te is, hát ugye magyarázta az új gazdasági mechanizmust, amiről persze tudtuk úgy szára, hogy van, de az is legalább valamit elmondott, átadott az embereknek, de laikus nyelven, amit mindenki valójában meg tudott érteni, és én ezeket borzasztóan hiányolom ugye a közszolgálati csatornákból. És ez nem egy egyszeri 15 perces vagy 10 perces beszélgetés mondjuk egy kereskedelmi tévé ilyen-olyan populáris műsorában, hanem miért nem lehet ebből egy sorozatot csinálni. Önmagában véve a pszichiátria, addiktológia mindig is egy ilyen varázsgömbnek tűnik, amiről az embereknek nagyon-nagyon furcsa elképzeléseik vannak, hogy ez itt micsoda, hogy most itt gyógyszerkísérletek folynak, és így tovább, és így tovább. Szóval ezt azt gondolom tisztába kellene tenni. És ez nem egy ördögtől való történet lenne, és itt nem több 100 milliós investíciókról lenne szó, hanem olyan információ átadásokról az embereknek, amiből nagyon sok mindent megérthetnének, és ez nem azt jelenti, hogy attól javulna mondjuk az alkoholbetegek aránya. De legalább ugye azok a fajta terminus technikusok, szavak, amelyeket használ egy laikus, meg amit egy szakember, azok kicsit közelebb tudnának egymáshoz kerülni, és sokkal inkább kiegészíthetnék egymást. Van 2 darab kérdésünk és 5 percünk, hát ha meg tudjuk ugrani, mind a 2 jó kérdés. Messengeren kaptam a kérdést, saját tapasztalat nélkül hogyan érthető az meg, hogy mit él át egy alkoholista, amíg iszik? Mit gondoltok erről? Ebből én föl vagyok mentve, ez Gábornak szól ez a kérdés. Köszönöm. Én azt gondolom, hogy nem kell neki megértenie. Most egy laikusnak miért kéne megértenie azt? Ő esetleg csak látja, hogy mit él át az illető. Látja azt a fajta másnaposságot, amikor reggel gyakorlatilag olyan a lehelete, mint a Shreknek, a Grinchnek, úgy néz ki gyakorlatilag, mint szintén ennek a kettőnek az egy-egy arányú keveréke. Szer nélkül nem lehet ilyen élményeket valójában átélni. Szóval el lehet olvasni leírásokat erről, amarról, hiszen számtalan irodalmi mű van, ahol valaki ezeket tök jól leírja, de én úgy gondolom, hogy ennél mélyebbre nem kell menni. Szóval nem kell kipróbálni azt a fajta állapotot, nem beszélve arról, hogy azért alkoholista nem úgy lesz, hogy na, akkor én most alkoholista leszek, és akkor holnap az vagyok. Nem, szó nincs róla. Szóval ahhoz, ahogy Zsolt is mondta, azért időnek kell eltelni, és föl kell építeni ugye ezt a, hogy is mondjam, csak elég bizonytalan alapokon álló várat az embernek, ami nagyon szépen összedől, és az egész személyiségét, meg az egész életét maga alá tudja tulajdonképpen nyomni. Szóval nem kell ezeket átélni valakinek, vagy rájönni arra, hogy ez valójában hogyan is működik. Már aki nincsen benne ebbe a sportban. Eszembe jutott egy kérdés. Annyit azért hozzátennék, hogy sokszor fölmerül ez, hogy lehet-e jó segítő az, aki nem volt érintett. Én azt gondolom, hogy nagyon is. Tehát, hogy szükség van olyan segítőkre, akik nem érintettek szenvedélybetegségben, mert nagyon máshogy látják ezt a helyzetet,
és nagyon más szempontokat tudnak belevinni, és segítő is csak általában egy jól megdolgozott felépülés nyomán lehet valaki, azt gondolom. Saját kérdés, muszáj föltennem. Szerintetek van-e olyan állapot, nem feltétlen biológiailag, hanem inkább mentálisan, ahol már kisnyúl, nem lehet visszajönni, nem lehet felépülni? Olyan abszolút Röviden, mélypont. Igen, én is ezt akartam mondani, hogy van olyan mélypont, amire azt kell, hogy mondjunk, hogy széttárjuk a kezünket, hogy itt nem tudunk valójában beavatkozni sajnos. De ott már olyan jellegű szomatikus károsodások is megjelennek, amelyek a visszafordíthatatlan, amikor jön valaki sárgán, nagy hassal, tele hasvízzel, keringése az gyakorlatilag széthulló félben van, ha nem issza meg, akkor jön a megvonásos epilepsziás rohama, és így tovább, és így tovább. Sajnos van ilyen, de hát ahogy mondtuk, ugye a szervezetünkkel nem lehet a végtelenség visszaélni. Szóval nem olyan, hogy bocsánat, én ezt nem akartam, én most szeretnék innen visszafordulni. Szóval ez egy egyirányú utca is tud lenni, ahol nincs olyan, hogy akkor rükvercbe kapcsolok és visszamegyek. Van ilyen sajnos. 20 év alatt találkoztam 6-8 olyan emberrel, akiről úgy gondoltam, hogy bármelyik pillanatban meghalhat a rendelőben. Olyan állapotban volt. Tehát ilyenkor nagyon nehéz bármit is mondani. Körülbelül az, ahogy Gábor leírta, olyan állapotban érkeznek be, ez már rég nem a magánrendelés területe, az már kórházba is necces. Tehát, hogy ez egy halálos betegség, ezt még egyszer mondjuk ki így talán a végén. És akkor az utolsó kérdés következik, ígérem. Ezt is a YouTube felületen kaptunk. Felépülőként sokszor találkoztam a terápiáról a program részeként kötelező résztvevőkkel, azonban a terápia végeztével 90%-ban esnek vissza ezek a kötelező résztvevők. Szerintetek ez hogyan lenne javítható? Nem tudom, hogy honnan rendelkezik ilyen pontos statisztikai adatokkal a kérdező. Én mást látok. Tehát azt gondolom, hogy sokkal jobb arányokkal mennek tovább a felépülők az önsegítő csoportokban. Alapvetően ez hasonló, mint mondjuk egy kábítószer miatt mondjuk modult állapotban töltő gépjárművezetésnél megbukott valaki, aki, hogyha részt vesz egyfajta elterelésen, ha bár ezt most jelentősen itt nyár óta megszigorították ugye ennek a részvételi lehetőségeit, akkor ott is ugye oda megy, és nagyon sokan ezt úgy kezelik, mint egy idézőjelbetett kék túra programoktól, van egy füzetem, abban össze kell gyűjteni 32 pecsétet, és ha megvan a 32 pecsét, akkor mentesülök ugye a büntethetőség alól. Alapvetően igen, vannak ilyenek. Ezt alkoholnál talán kevésbé, de mondjuk szerhasználatnál sokkal intenzívebben látjuk. Szóval nekem nagyon sok olyan, én dolgozom ugye égességi szakértőként, olyan szakértése van, ahol visszaköszönő nevekbe futok valójában bele, hogy hoppá, ezt 2 éve is szakértettem, már egyszer 4 éve is írtam erről véleményt. És ő részt vett, szépen begyűjtötte a pecséteit, aztán utána azt mondta, hogy összességében hello. Alkoholnál talán ez kevesebb, mert ugye ott ez a fajta kényszer, sokkal kevésbé állt. Jó, persze lehet ez egy zsarolás. Ha nem mész el a szerdán is, meg pénteken is, akkor kiváglak otthonról, bla bla bla, de önmagában azt gondolom, zsarolásra nem lehet valakit meggyógyítani. Akár végszó is lehet ez, annál is inkább, mert 19 óra 15 perc van. Dr. Nagy Zsolt, addiktológiai konzultáns és dr. Zaher Gábor, toxikológus főorvos fejtette ki véleményét az alkoholizmusról. Rengeteg témakört érintettünk, és még mindig csak a felszínt kapargattuk valahol. Bízom benne, hogy ennek még lesz folytatása. Köszönöm a résztvevőknek a részvételt és a tartalmas gondolatokat, és köszönöm, hogy velünk tartottak. Köszönjük szépen. Köszi. Köszönöm. Köszönöm én is. Tök jó volt. Én jól éreztem magam.